krumpli. Szerintem egy kicsit odaégett. Basz meg! Húzd már el a picsába innen, mielőtt felgyújtod nekem az egész házat! Ne fogd rám, te mentél el! Csak azt kértem, hogy figyelj a kurva krumplira, mert a gép folyamatosan süti, bazd meg! Hogy legközelebb mondjam azt, hogy a robotgép aktiválva van, akkor talán figyelnél rám! Menjen a picsába! Csináljátok már azt a sült krumplit! Szeretnék még ma enni. Elnézést kérek. Egy mexikói étteremben nem kellene ennyit Igen, várnunk. csípkedik magukat. Nekem mondod, miattuk vesztettem el a munkám. Azok anyukám fél perc alatt felhúznak egy tetőt. És hol a picsában voltatok? Nagyon el akart tudni. Figyelj, tudom, hogy az utolsó napod, de azért ne éreztesd ilyen látványosan, hogy szarsz az egészre. Ne őt hibáztasd! Egy faszrágó volt osztálytársunk idejött és megtalált minket, hogy milyen csőd tömegek vagyunk, amire én berágtam, és le kellett, hogy higgadjak, ha ennyire érdekel. Mondta faszrágó. És mi az a faszrágó? Nem tudom, biztos valami fehér szleng. A mai fehér csajok mindenre kaphatóak. Úgy Te ne hallottam. lennél egy Tudod, én hány ezer osztálytársammal találkoztam már itt? Sőt, egyszer azt a faszt kellett kiszolgálnom, akit leszoptam a szalagavatón. Na, én ott a hugodat szopattam. Azért hihetetlen, hogy a legvagányabb srácaboltban felhúzza magát egy barom miatt, csak mert az kritizálja a munkáját. Szarom le! Figyelj, előbb-utóbb úgyis alkotok valami maradandót, és most úgy állok a dologhoz, hogy addig bármit is teszek, az nem felesleges, hanem egy magasabb célt szolgál. Most a sült krumplimmal szolgálnál kurva magas célokat. Már készül? Na de szívecském, te mégis hogy beszélsz? Én, nincs itt senki a templomból. Az nem zavar, ha az emberek mondjuk a béna ruhám miatt cikiznek, de azért azt hagyd ne tűrjen már, hogy idejön egy mázlista köcsög és zsaszkalizik itt nekünk, mintha Dántéval mi csak valami szaros küszöbb majmok lennénk. Rendben! Bocsánat, tudják, hogy egy ilyen... Tényleg azt mondta ez a kölyök, amit én hallottam? Mit? Küszöbb majom? Rendel! Mi a faszom bajod van? Kérem vissza a pénzem, most rögtön. Igen, már is. Ezt pedig nyugodtan vigyék el. Nem viszek én semmit, amit egy ilyen segbaszó fajgyűlölő készített. De én igen, evéssel a rasszizmus ellen. Mi a rasszizmus, a küszöbb majom? A büdös kurva! Nyugalom szívem, semmi Örülj, baj. hogy a férjem nem pakol fel és veri ki az összes fogadat. De miért? Igen, miért kellene? Nem minket nevezett küszöbb bajomnak. Látod, babám, erről is beszéltem már, nem kell mindig verekedni. Tessék, egyszer a pénzük. Ezt meg kérem vigyék el a cég ajándékát. Nem, olyan cikket írok erről holnap, hogy úgy, ahogy van, repül innen mindenki. Én azért elviszem a kaját, köszönöm. Picsába! Nagyon ütlek. Azért jöjjenek máskor is. Várj meg, kicsim! Neked teljesen elment az eszed? Miért? Most mit kell kiakadni? Mióta bűntény azt mondani, hogy küszöbb majom? Nem is tudom, mondjuk amióta élünk. De miért? Miért a küszöbb majom egy rasszista kifejezés a feketékre nézve? Ne szívas már! Az a nigger! Rendel, simán lenégereztem Mr. Dantét. Fú, de Elias! Dehogy is, nem őt niggereztem le, csak azt mondtam, hogy a nigger rasszista szó. Ahogy a küszöbb majom is. Nem már, az nem az. Bantu, gyökér, szolga, feka, nigger, negro. Na ezek a rasszista szavak, a küszöbb majom nem az. Én most inkább úgy teszek, mintha ezt nem is hallottam volna. Elias, menj is, takaríts fel a szemetet, te pedig ennyire vagy attól, hogy kirúgjalak. Hát életbe! Mit csinálsz? Azt akarod, hogy kirúgjon? De csak nem értem, mióta számít a küszöbb majom rasszista szónak. Amióta 100 évvel ezelőtt elkezdték használni a rasszisták. Hát lófaszt, a nagyanyám engem is mindig így hívott kiskoromban, mert állandóan a verandán ültem és lestem a szomszédokat. Attól, hogy a nagyanyád is ezzel a szóval illette a lustaságodat, ez még rasszista kifejezésnek számít. Ez kb. Olyan, mintha büdös zsidónak hívott volna. Hogyan már? És a nagyanyám amúgy mélységesen tisztelte a zsidó közösséget, tudod? Figyelmeztetett is mindig régebben, hogy viselkedjek rendesen velük, vagy rámolvassák a Biboldo átkot. Mi a fasz beszélsz? Most mi van? Ez is egy rasszista szó. Jaj, hogy lenne már az? De igen az! Őket sosem hívta így, csak az átkot nevezte el Biboldónak, amit tök aranyos. Ez nem aranyos, hanem rasszista. Nem értek veled egyet, egyszerűen öreg volt. Akkoriban az emberek így beszéltek, és ettől még nem voltak rasszisták. Bár egyszer azt is mondta egy törött sörös üvegre, hogy niggerkés. Igen. Így belegondolva lehet, hogy kicsit rasszista volt. Kicsit? Na mindegy. De a küszöbb majmot még mindig nem tudom rasszistának gondolni. Figyelj, én ezt mindig a hanyag emberekre mondom, nem a hanyag feketékre. No. Szóval ilyen alapon meg tudnák menteni a küszöbb majom kifejezést. Ezen nincs mit megmenteni, Rendel. Ezt a szót azért találták ki, azért létezik, hogy egy teljes népet diszkrimináljanak vele. De ha menteni is lehetne, te akkor sem tudnád, mert nem vagy fekete. Na most hallod ezt? Azt mondod, a bőröm színe miatt nem tettek meg valamit? Te vagy a rasszista. Visszahozom a köztudatba, figyeld meg! Szevasz, mit adhatok, te kis küszöbb majom? Na jó, nem úgy küszöbb majom.